Szóval szeretettel köszöntünk mindenkit a mai gyűlésen. A téma a 6.-7. lépés lesz. A Nagykönyv 72. oldalán található az egy vagy két bekezdés, ami ezekkel a lépésekkel foglalkozik. Az Akcióba, lépünk fejezetben. És nagy szeretettel és hálával köszöntöm Jenn A. társunkat Coloradoból, Amerikából, aki vállalta, hogy bevezet bennünket ennek a két lépésnek a nagykönyv szerint értelmébe. So the warmest welcome goes to Jenn A, from Colorado. Thank you, Jenn, very much for taking the time to share your experience, strengths, and hope with us about steps 6 and 7. The floor is yours. And you're muted. There you go. Unmute. Thank you, Petra, and thank you, Dory, for inviting me. I'm so blessed. And I think the biggest blessing this morning was saying the serenity prayer with all of you. It was beautiful. Szóval köszönöm szépen, megkaptam a hangot is, és köszönöm Dóri, köszönöm Petra, nagyon nagy áldás nekem, hogy itt lehetek, és az egyik legnagyobb kiváltság az, hogy most nálam reggel van, és hogy együtt veletek mondhattam el a lelki békémáját. I want to start off by saying I'm Jenn A, and I'm a recovered compulsive overeater. Azzal szeretném kezdeni, hogy bemutatkozom, Jenn A vagyok, kényszeres túlevő, aki felépültem. Recovered by God's grace and mercy through the 12 steps and this program of Overeaters Anonymous. Isten kegyelméből élhetek felépülésben, ebben nekem a 12 lépés és a program segített. I'm going to share my photos on the screen with you. This is me. I've been in program since April of 2016. Szeretném megmutatni a fotóimat a képernyőn, ez mind én vagyok. A programba 2019 áprilisában érkeztem. My abstinence date is May 31st, 2017. Az abstinenciám 2017. május 31-én kezdődött. As you can see, these pictures of me are from when I was a child all the way up until recently. Ahogy látjátok, a fotók felülelik az egész életem, a gyerekkoromtól egészen a közelmúltig. I've struggled with weight my entire life, never been morbidly obese, but I have been overweight and also underweight. Egész életemben küzdöttem a súlyommal, sosem voltam kórosan elhízott, de voltam túlsúlyos is, meg nagyon sovány is. So I qualify as an anorexic and bulimic and exercise bulimic also. That's how I came into this program. És hát én úgy tudom azonosítani magam, mint anorexiás, bulimiást és sportbulimiást, és én így érkeztem be a programba. And this program has allowed me to remain not only in a healthy body weight over the years, but also to remain peaceful and serene. A programnak nem csak az a lényege, hogy megőrizzük, hogy fenntartsuk az egészséges testsúlyunkat, hanem az is, hogy békességben és boldogságban teljen az életünk. So I like to show these pictures of me and my kids from the last few years to show that it's not only an outward physical transformation, but hopefully you'll hear from me today about the inward transformation of my heart. És azért is mutatom majd nektek ezeket a fotókat, amiken a gyerekeimmel vagyok együtt, hogy lássátok, és remélhetőleg a mai bevezetőmből hallatszani is fog, hogy itt nem csak egy testi, fizikai átalakulásról van szó, hanem hogy a szívem is átalakult. So how does this happen? De hogy is történik ez meg? We come in addicted to food and eating and killing ourselves with exercise, food, vomiting, restricting, whatever it is, and we get freedom from that.
Úgy érkezünk be a programba, hogy függők vagyunk a kajától, vagy bármi mástól. Lehet ez a túlzásba vitt sportolás, a korlátozás, az önkorlátozás, a hányás, bármi. Tehát így érkezünk meg, és aztán mindezektől megszabadulunk. My recovery came from working the 12 steps from the big book of Alcoholics Anonymous. Az én felépülésemet az anonim alkoholisták nagykönyve alapján végzett 12 lépéses munkámnak köszönhetem. So I'm going to tell and weave my story into the first 6 steps, and then we'll do 6 and 7. Már először el fogom mondani a történetemet, és így végig megyünk az első lépéseken, és aztán pedig majd érkezünk a 6-hoz és a 7-hez is. So step 1, 11 months after I came into program. Jött az első lépés, 11 hónappal azután, hogy bejöttem a programba. I found myself in my car eating compulsively in a back alleyway. Ott találtam magam egy sikátorba, ahol a kocsimba zabálva tömtem magamban mindenféle ételeket. I was powerless. My life was unmanageable, and I was out of ideas of how I was going to remain sane at that point in time. Tehetetlen voltam, az életem irányíthatatlanná vált, és kifogytam az ötletekből arra vonatkozóan, hogy hogyan is tudok egy józan értelmű életet élni. So I knew I needed something and someone and some program. És hát akkor már tisztában voltam azzal, mindezek alapján, hogy szükségem van valakire, valamire és valamifajta programra. So I picked up the phone and called a man who became my sponsor and told him that I needed help. Úgyhogy a telefon után nyúltam, és felhívtam azt a férfit, aki aztán a szponzorom is lett, vagy a szponzorom volt, és azt mondtam neki, hogy segítségre van szükségem. And I took step 2 right then and there, believing that there was something greater than me out there that could restore me to sanity. És hát ott abban a pillanatban tettem meg a második lépésemet, amikor hajlandó voltam elhinni azt, hogy valahol valami van, ami helyreállíthatja, ami helyreállíthatja gondolkodásom igazánságát. And I began to go to meetings every day at 6:30 in the morning. I went to AA meetings because there weren't very many great OA meetings here. És hát aztán minden nap gyűlésekre kezdtem járni, reggel 6:30. Akkoriban a gyűlésekre jártam minden nap, mert nem volt annyira sok igazán erős OA gyűlés. And for 30 days on the way for the drive, I gripped my steering wheel, saying the 3rd step prayer on the way every day to this meeting. És hát minden egyes reggel a kormányba kapaszkodva mondtam a 3. lépés imáját, hogy megérkezzek az első 30 napban, ahogy mentem erre a gyűlésre. And one day it stuck. I jumped off the edge of the cliff and said, I'm yours, God, and here we go. És aztán egyszer csak eljött az a pont, amikor hajlandó voltam megtenni a hídbéli ugrást, beleugrani a semmibe, és azt mondani, hogy itt vagyok, Istenem, a tiéd vagyok. Then I created a searching and fearless moral inventory, step 4. És aztán elérkeztem a 4. lépéshez, ahol mélyreható erkölcsi leletet végeztem önmagammal kapcsolatban, a 4. lépésben. And I did it just like it was described out of the big book of Alcoholics Anonymous, and my sponsor guided me every step of the way. És hát pontosan a nagykönyvben leírt utasításokat követtem, a szponzorom pedig fogta a kezemet és végigvezetett ezen a folyamaton. Then I gave my inventory, step 5, over to my sponsor and shared my most intimate and darkest secrets. És aztán jött az 5. lépés, amikor is megosztottam a leltárjaimat a szponzorommal, amiben szerepeltek a legdenszűségesebb és legsötétebb titkaim. And then that leads us to 6 and 7. És ezzel meg is érkezünk a 6. és 7. lépéshez. On page 76 of the big book,
A nagykönyv 76. oldalán, a magyarban a 72., which is one of the only pages I know because 6 and 7, it's backwards on the page number, so you know where to find it. Tehát ugye az angolban, ugye a 76. oldalon van ez a 6. és a 7. oldalról szóló ráírás, tehát én úgy tudom megjegyezni, hogy ez a 6., 7. lépés fordítva, tehát a 76. Yeah. So at the top of the page, if you have your big book, hogyha nálad van a nagykönyved, akkor a 72. oldalon take a minute to read step 6 to yourself. Álljon meg egy picit, és arra kérlek, hogy olvasd el magadban a 6. lépés bekezdését. In my inventory process in step 4, a 4. lépéses leltárkészítésen folyamatában I found some things that weren't very pretty. They were glaring, and the big book calls them handicaps. Hát nem egy eléggé zűrös dolgot fedeztem fel a saját portámon. A nagykönyv ezekre úgy utal, mint esélytelenségekre vagy hibákra. Fogyatékosságainkra. Handicaps are things that make living life difficult. They're disadvantages. Ezek olyan előnytelen tulajdonságaim, amik megnehezítik az életünket. What I found is that God gives me different instincts to live life out with. Ugye valahogy úgy fogalmaz a nagykönyv, vagy szóval arról van szó, hogy Isten mindenféle ösztönökkel ruház föl bennünket, amiket követünk az életünkben. I take those instincts and I either overuse them, underuse them, misuse them, or don't use them at all. De az én esetemben ezek az ösztönök rosszul működnek, mert vagy nem használom őket, vagy túlzottan használom őket, vagy kevésbé használom őket, mint amennyire kellene, vagy pedig rossz dolgokra használom őket. And when I do that, that's my struggle. És amikor mindebbe belebonyolódok, hát ebből alakul ki az én küzdelmem. So those qualities are flaws in my makeup, and I have to be willing to give them over to my power greater than me. Tehát ezek a tulajdonságaim voltak éppen a jellemhibáim, amelyekkel kapcsolatban hajlandóvá kell válnom arra, hogy átadjam őket egy nálam hatalmasabb erőnek. In step 6, it says we need to be willing. A 6. lépésben az áll, hogy hajlandónak kell, hogy legyünk. To let God remove these things. Ugye készen kell állnunk arra, hogy Isten megszabadítson bennünket mindezektől. So for instance, in my inventory, I saw that I was a perfectionist and wanted everything perfect in life. Például a 4. lépéses leltáramból kiderült, hogy perfekcionista vagyok, és hogy az egész életem akköré szerveződik, hogy minden tökéletes legyen bennem. Pages 60 to 63. I'm like the actress wanting to run the show. Ugye az 56. oldal környékén, ezt most nem biztos, hogy fejből tudom, ahol a színészről van szó, aki rendezőt játszik, és ő akarja az egész előadást irányítani. I want to arrange the lights, the ballet, the scenery, and everything to my expectations and to make it work for me. A Magyar Nagykönyvben az 58. oldalon van ez a leírás. Én akarom elrendezni a díszletet, a világítást, mindenről én akarok gondoskodni, hogy olyan legyen, amilyennek én akarom. Anybody else like me?
Van még rajtam kívül olyan, aki így működik? So in this step, I am willing to let go of trying to be so perfect all the time. Hát ebben a lépésben arra kell, hogy hajlandóvá váljak, hogy elengedjem a tökéletességre való állandó törekvésemet. And so I ask God to give me realistic goals instead of trying to be perfect. That was the opposite. Tehát, hogy például Istent arra kérem, hogy adjon nekem reális célkitűzéseket, vagy célokat, ami pont az ellentéte ezeknek a maximalista célkitűzéseknek. So how do I do this? Well, that leads me to step 7. Na, de hát ezt hogy is lehet megtenni? Hát ez így tudok el, vagy szóval így jutok el a 7. lépéshez. I pray and ask God, I'm willing, now take all of me, this perfectionism, and help me to have more realistic life goals. Hát imádkozom, és arra kérem Istent, hogy mindenestől fogadjon engem, és alakítson át, hogy vegye el ezeket az idealista célkitűzéseket, és adja a helyettük realisták. To remove from me, completely remove. And does it happen overnight? No. És azt kérem tőle, hogy vegye el ezeket a téves célkitűzéseimet, de hogy ez egyik pillanatra a másikra megtörténik, hát valószínűleg nem. It's a process. And that's why we keep doing this inventory over and over again as these things crop up, to take them back to God, to help us to stop doing this perfectionist thing and to live more according to his principles and his guidelines. Tehát sokkal inkább egy folyamat, ezért van szükség arra, hogy újra meg újra felleltárazzuk a feldüremlő dolgokat magunkban, és Isten elé vigyük, és újra arra kérjük, hogy szabadítson meg a rossz működésünktől, és alakítsa át a működésünket az ő akarata szerint valóvá. So after I find these defects of character, whether in my 4th step or a 10th step, És miután beazonosítottam ezeket a jellemhibáimat, legyen szó a 4. lépésemről, vagy a 10. lépésemről, I say the serenity prayer, or sorry, the 7th step prayer on page 76. Take a moment to read it to yourself. Akkor, tehát, hogy miután ez megtörtént, akkor elmondom a 7. lépés imáját, ami a magyarban a 72. oldalon van, a lap alján, ezt is olvassuk el magunknak. So I kind of look at defective characters as a Disneyland character called Pinocchio. Tehát valahogy úgy tekintek a jellemhibáimra, mint a mesebeli Pinocchio figurájára. Pinocchio had many strings that held him down, that held him captive to whatever was controlling him. A Pinocchio a bábmesternek a fogja volt, zsinórok rángatták őt. And these things that hold us down get removed during this process of 4, 5, 6, and 7. Mindannyiunkban ott vannak ezek a kötelékek, amik fogva tartanak bennünket, és hogy ezektől szabadulunk meg abban a folyamatban, ami felöleli az 5., 6., a 4., 5., 6. és 7. lépést. And if you haven't seen the movie, I'm sorry. Nem láthatjuk ezt a rajzfilmet, akkor bocs. At the end of the movie, he's free. He's no longer a puppet. He's a boy. Akkor most lelövöm a poént, mert ugye a történet végére ő egy fabábúból egy valódi kisfiúvá alakul át. Because these strings or these defects of character
have been removed. Mert hogy ezek a békjók, vagy ezek a jellemhibák, ezek elhagyták őt megszabadult tőled. So that's how I feel when I use this inventory process in my life. Én pontosan ugyanígy érzem magam, amikor ezt a leltárkészítési folyamatot a mindennapjainkban használom. So why do we need this inventory process on 6 and 7? Na, de miért is van szükségünk a 6., 7. lépésre, meg erre a fajta leltárkészítésre? Because we're actually growing in likeness of the power and the creator that has made us. Mert hogy egyre inkább a teremtőnk, vagy a felsőbb erőnk kedvére formálódunk, alakulunk át. And as I do this, my heart changes. És ahogy végig megyek ezen a folyamaton, úgy a szívem kezd átalakulni. And amazingly enough, the obsession to eat disappears. És hát egészen varázslatos módon az étel iránti megszállottságom, meg az edés kényszerem, az megszűnik. Now, I don't just do this one time, 6 and 7. De a 6., 7. lépést azt nem csak egyszer csinálom meg, I'm doing it for a lifetime. hanem az egész életem erről szól. Életem végig gyakorlom ezeket a lépéseket. Every time something crops up, when people, places, and institutions bother me, Hogyha valami följön, hogyha van olyan személy, hely, helyzet vagy intézmény, ami elkezdi bökni a csőrömet, I look at the most glaring and destructive handicaps, and I work them through the steps and ask God to remove them. akkor szemügyre veszem a legszembeötlőbb és legkellemetlenebb jellemhibáimat. A lépésmunka segít átdolgoznom őket, és Istent arra kérem, hogy szabadítson meg tőlük. The first one I remember being removed was gossip. Emlékszem, hogy az első olyan jellemhibám, amit elment tőlem a felső erőm, az a pletykálás volt. I used to get my nose in everybody's business and listen and talk to everybody. Mindenkinek a dolgába beleütöttem az orromat, hallgatóztam, meg mindenkivel kibeszéltem mindent. And I prayed and prayed and prayed and asked God to remove that defective character. És álhatatosan imádkoztam azért, hogy Isten vegye tőlem ezt a jellemhibámat. And then one day, some people at work were gossiping behind me. És aztán egy nap megesett az, hogy a munkatársaim pletykálni kezdtek. And I wasn't interested in turning around and getting involved. És azt vettem észre, hogy egyáltalán nem hívja a figyelmemet, hogy megforduljak és én is csatlakozzak a kibeszéléshez. I was shocked. Amitől őszintén megdöbbentem. That was God. He gave me the ability to keep my nose out of their business. Ebben biztos, hogy Isten keze volt bennem, mert meg ajándékozott azzal a képességgel, hogy hogy ne üssem bele az orromat többet mindenki másnak a dolgába. And as life went on over the next few years, I didn't even listen to the gossip behind me anymore and notice it was even going on. És aztán, ahogy teltek múltak a hónapok, ment tovább az élet, azt vettem észre, hogy már föl se figyelek arra, hogyha mondjuk így hallótávolságban elindult egy pletyka. I always say when I'm sitting in my cubicle at work, keep your eyes on your own screen. Ja, amikor ülök a munkahelyemen, a kis saját fülkémben, vagy munkaállomásomon, akkor szoktam azt mondani magamnak, hogy a tekintetedet szegezd a saját képernyődre. It's amazing how much peace and serenity I have when I'm not looking at other people and getting involved. És hát elképesztő, hogy mekkora lelki békével ajándékoz az meg engem, hogyha nem másokkal vagyok elfoglalva, és nem vagyok mindenében kanál.
Don't get me wrong. I still have the ability to gossip every once in a while. It comes up. Na de azért tévedést ne essék, ugyanúgy ott van bennem a képesség arra, hogy pletykáljak, és hát időnként meg is esik velem. But for the most part, I have peace and serenity and don't want to get my nose stuck in other people's business. De többnyire ott van bennem a lelki béke, és nem ütöm bele azzal a mások dolgába. Let's see. In step 6, we are self-destructive. A 6. lépésben hát önmagunkat pusztítjuk. We work against ourselves, actually. Voltak éppen saját magunk ellen dolgozunk. So when we make this choice to put God in charge and have God remove these things, És amikor meghozzuk azt a döntést, hogy Isten legyen a főnök, és hogy ő segítsen, tehát hogy elvegye tőlünk ezeket a dolgokat, jelenébeket, the results are amazing. akkor elképesztő eredményekkel szembesülünk. Yeah. That's what I love about the steps. Én ezért is imádom a lépéseket. The miracle, there's no earthly explanation for why these things happen in my life. Szóval, hogy itt van bennünk a csoda, mert hogy emberi szinten nem lehet megmagyarázni mindazokat a dolgokat, amik megtörténtek az életemben. But I can't use God as a genie in a bottle or a Santa Claus. De nem használhatom Istent, mint egy ilyen jó tündért, vagy mint a Jézuskát, aki majd hozza nekem az ajándékokat. I have to truly inside want to change and for him to change me. Bennem meg kell, hogy szülessen az őszinte mély vágy, hogy megváltozzak, és arra is őszintén vágynom kell, hogy Isten megváltoztasson engem. So in step 7, it says, he humbly, we ask him to remove our shortcomings. De a 7. lépésben az áll, hogy alázatosan kértük őt, hogy megszabadítson bennünket mindezektől a jelen hibáktól. The 12 and 12 of Alcoholics Anonymous. Az a 12-12-ben on page 71, a 71. oldalon says, our crippling handicap had been our lack of humility. Az áll, hogy a legnagyobb elégtelenségünk az abban állt, hogy ilyen voltunk az alázatnak. So God builds our character with spiritual values. That's what we have to do in this process with him. Isten úgy teremt meg bennünket, hogy spirituális értékekkel ruház fel bennünket, és hogy ebben a programban ezekhez az értékekhez kell oda találnunk. If we think we can remove these defective characters, hogyha azt feltételezzük, hogy mi képesek vagyunk megszabadítani önmagunkat ezektől a jelenhibáktól, that's us playing God and not needing a higher power. Akkor éppen Istent játszunk, és egyáltalán nincs szükségünk felsőbb erőre. And that's what keeps me separated from him. És hát pont ez az, ami elválaszt bennünket a felsőbb erőtől. I have to desire to seek to do God's will. Hát ott kell, hogy legyen bennem a vágy arra, hogy keressem az Isten akaratát. Mm-hmm. Kind of a cool process, right? Ezért ez egy elég menő folyamat, nem? So I can either stay miserable, irritated, frustrated, resentful, and angry. Tehát, hogy lehet, hogy benne maradok, vagy benne maradhatok a nyomoromba, az ellenérzéseimbe, a neheztelésembe, a haragomba. Or I can work these steps
and ask God to remove these flaws in my makeup that are causing me misery and the desire to eat. Vagy dönthetek úgy, hogy dolgozom a lépéseken, és arra kérem a felsőbb erőmet, hogy szabadítson meg mindezektől a jellemhibáktól, mert hogy ezek okozzák a nyomorúságomat, és az evéskényszeremet is. So for instance, I'll give another example. Hát hozzak erre még egy példát. Those are always the best. Ezek magukért beszélnek. I talked about perfectionism in my life. De az előbb emlegettem azt, hogy mennyire ott volt az életemben ez a perfekcionizmus. It's one of my biggest character defects and flaws. Nekem ez az egyik legerősebb jellemhibám. At my job, I'm an event coordinator, so I coordinate large events for groups of people with a staff of 10 people. Rendezvényszervezőként dolgozom, nagy rendezvényeket szervezek, és ehhez van egy kb. 10 stábom. I create documentation, flyers, pamphlets, and communication by email for all these people. És akkor a résztvevők számára nekünk kell gondoskodni a dokumentációról, a hirdetésekről, az e-mailes kommunikációról, a szórólapokról. And when I first started my job 9 years ago with this company, I made a lot of mistakes. Most hát amikor 9 éve ehhez a céghez jöttem, és elkezdtem itt dolgozni, akkor sok hibát elkövettem. Mistakes that caused problems, mistakes that harmed people, and even mistakes that were harmless. Elkövettem olyan hibákat, amik problémákhoz vezettek, amik kárt okoztak másoknak, de voltak ártatlan hibáim is. Even if it was a misspelled word on an email or just any little thing. Akármilyen apróságról volt szó, hogy például elgépeltem egy szót egy e-mailben. I would beat myself up. Én keményen ostoroztam magam minden hibáért. And sometimes even others would say something and it would cause me shame. És hogyha esetleg valaki más is tett valami megjegyzést, akkor én teljesen megszégyenültem. Even though they would joke and say, it's no big deal. És akkor is, hogyha biztosítottak arról, hogy de ez egyáltalán nem volt egy ilyen nagy volumenű noki. That hurt me because I wanted to be perfect. I wanted to be liked. I wanted to be admired. Akkor is minden szíven talált, mert tökéletes akartam lenni, azt akartam, hogy mindenki szeressen, sőt, csodáljanak. It kind of reminded me of the stories that I read about the man Bill in the big book of Alcoholics Anonymous. És erről valahogy eszembe jutott az a történet, amit a Nagykönyvben olvastam Billről. Always wanting to look good, always wanting to succeed, always wanting to be liked and be popular. Aki mindig jól akart festeni, népszerűségre törekedett, azt akarta, hogy mindenki kedvelje, és hogy sikereket érjen el. So, I had to do a lot of inventory, and sometimes I still have inventory that pops up on perfectionism. Szóval ebben a témában rengeteg leltárt kellett írnom, és a mai napig van olyan, hogy fölmerül valami a perfekcionizmusom témájában. And I would keep taking this to God and asking him, please get rid of the perfectionism. Just allow me to accept things as they are. És akkor szakadatlanul hordtam ezeket Isten lába elé, és könyörögtem neki, hogy kérlek szépen, Istenem, segíts nekem megszabadulni a perfekcionizmustól, hadd fogadjam el a dolgokat olyannak, amilyenek. Help me to have realistic goals and to be kind to myself. Segíts, hogy realisztikus célkitűzéseim legyenek, és segíts, hogy kedvesen tudjak bánni magammal. And so I continued the inventory process, and one day, úgyhogy álhatatosan folytattam a leltárírást, és eljött egy olyan nap, just like the gossip, pont úgy, mint a pletykában, I remember making a mistake,
and saying, oh, well. Emlékszem, hogy elkövettem egy pakét, és akkor így meghúztam a vállam, azt mondtam, hogy hát, jó van. And reminding myself that I'm human and that people make mistakes and that nobody got hurt or died because of my mistake. Szóval végig gondoltam, hogy én is emberből vagyok, hogy mindannyian hibázunk, és hogy hát senki nem halt vele abban, hogy elkövettem ezt a hibát. But I do know that if my mistakes hurt or harm people, then I have a way of making restitution in 8 and 9. De már azt is tudom, hogy ha a hibáim másoknak kárt okoznak, akkor ott van nekem a 8., 9. lépés, amiben jóvátételt adhatok. I wanted to share one of the tools that I use in this process. Meg szeretném osztani veletek az egyik eszközt, amit én ebben a folyamatban alkalmazok. And I'll share it with Dory in an email so she can share it with others if you're interested. El fogom küldeni Dórinak e-mailben, hogy aztán, hogyha érdeklődtök iránta, akkor ő tudja továbbítani nektek. And I'll try and drop it in the chat too. Meg igyekszem bemásolni a chat ablakba is. When I did steps 4 and 5, I saw a lot of defects of character. Amikor végig csináltam a 4. meg az 5. lépésemet, akkor azt láttam, hogy sok-sok jelenhibán került a felszínre. And I used a checklist of flaws and assets, just like this one here. És akkor egy ilyen checklistát készítettem a hibákról, meg az értékekről, a pozitív tulajdonságokról, ilyen volt. Which is what I'll put in the chat to you in a few minutes. Ezt fogom bemásolni a chat ablakba is. And basically, it helped me see the different defects. Segített, hogy meglássam a különböző hibákat. And then it helped me also to see what I wanted God to change me and grow me to be. És azt is segített beazonosítanom, hogy ezekhez a hibákhoz képest mik azok a tulajdonságok, amikkel Isten szeretne engem felruházni, tehát hogy mivé változzak, alakuljak át. So for instance, I was a cheater. I lied, I stole, I was very dishonest. Például tele voltam őszintétlenséggel, loptam, csaltam, hazudtam. The opposite asset on the chart is honesty. Ennek az ellentétpártja ebben a listában az őszintesség. So I wanted God to bring more honesty into my heart and into my life. Hát arra kértem Istent, hogy hozzon az életemben meg a szívembe több őszintességet. So I prayed that step 7 and asked for his help with my willingness to let go. És akkor a 7. lépéses imában ezért imádkoztam, és arra kértem, hogy adjon nekem hajlandóságot, hogy elengedjem ezt a jelenhibát. And it took time. És hát persze az időbe tellett. So I take the list of defects on one side of a bookmark and then the opposite on the other side of the bookmark. And I would pray for those opposite things to become a part of my life and my heart. De azt csináltam, hogy vettem az egyik oszlopban szereplő jelenhibáimat, a másik oszlopban mellé párosított pozitív tulajdonságokat, és azért imádkoztam, hogy megtörténjen ez a csere, vagy hogy a rossz tulajdonságok felcserélődjenek ezekre a jókra a szívemben, meg az életemben. Another one for me was being critical of others. A másik ilyen nagy jelenhibám az a mások iránti kritikusságom volt. Always nagging, judging, scolding. Egyfolytában kritizáltam, horkoltam, ítélkeztem mások fölött. And I prayed and asked God to help me to be non-judgmental, praising others and being tolerant of people. És akkor azért imádkoztam, hogy Isten vegye el tőlem vagy ezt a jelenhibát, és adjon helyette nagyvonalúságot,
hogy tudjak méltányolni másokat, megbecsülni őket. When I do that, I have peace and serenity. When I don't, I go back to writing inventory and doing the steps. És hát amikor így járok el, akkor megkapom a békességet, a lelki békét, amikor nem, akkor meg hullogok vissza a leltáríráshoz. Another one for me was that I was very loud, boisterous, wanting to be seen, heard in the life of the party. A másik ilyen jelenében az volt, hogy nagyon harsány voltam, hogy állandóan hallattam a hangomat, meg nem győztem kifejezni a véleményemet, nekem kellett mindig a középpontban lenni. I wanted to be noticed. I wanted to be admired, like I said. I wanted to be liked and loved by everybody. Azt akartam, hogy észrevegyenek, ráfigyeljenek, csodáljanak, hogy mindenki szeressen. Instead, the opposite of that defect is to be quiet, to be still, to just blend in with the background. Ennek az ellentétje a nyugalom, a csendesség, hogy úgy háttérbe tudok húzódni. So I prayed and asked God to help me to quote unquote serve in silence, to just be in the background and be a part of, not to be the big party and the big show. És akkor ezért imádkoztam, kértem Istent, hogy segítsen nekem úgy szolgálnom, hogy az ne rólam szóljon, hogy bele tudjak olvadni a nagy egészbe, és ne állandóan nekem kelljen a középpontba lenni. Now, I'm not suggesting that you take this list and highlight the whole thing. Ja, ezzel nem azt akarom mondani, hogy vegyétek ezt a listát, és akkor mindent húzatok ki, de emeljetek ki belőle. Look at your biggest flaws, the ones that keep popping up to you. You will be shown them in your daily activities. Érdemes azt kikeresni, ami a te életedben a Joy Joker jelen van. Tehát, hogyha a mindennapjaidat figyeled, akkor észre fogod venni, mert újra meg újra felbukkan. And continue to pray day in and day out for the removal of them. And then God will do so on his timing. És akkor imádkozz azért álhatatosan, napról napra, minden nap, hogy Isten vegye el ezeket a jelen hibákat, és ezt a maga idejében meg fogja tenni. The process of 6 and 7 a 6.-7. lépés folyamata teaches me that my reliance needs to be upon a power greater than myself. Arra tanít engem, hogy egy nálam hatalmasabb erőre támaszkodjak. And when my higher power keeps showing up for me time and time again, és amikor a felsőbb erőm kivétel nélkül ott van és támogat, and helping me and removing these defects of character, és segít nekem, és megszabadít ezektől a jelen hibáimtól, I begin to rely more and more on him and trust him. Akkor egyre inkább merek rá támaszkodni, és egyre jobban megbízom benne. That's what the big book says. We trust in God and rely upon him. A nagykönyvben is ez áll, hogy bízunk Istenben, és támaszkodunk rá. And he can get us out of any situation or any predicament. Ő pedig minden nehézségből segít kijutnunk, és megszabadít minden bajból. When he removed the obsession to eat food, that's when I knew that this God was real. Akkor győződtem meg arról, hogy valódi létezik az Isten, amikor megszabadított engem az evéskényszeremtől. And then it started to change my attitude on life. És ez az egész elkezdte átalakítani az élethez való hozzáállásomat. If he could remove the need to compulsively eat, could he remove the need to compulsively exercise for me? Hogyha Isten képes megszabadítani engem az evéskényszeremtől, akkor lehetséges-e, hogy a kényszeres testmozgástól vagy sportolástól is meg tud szabadítani? And he did. That was the miracle.
És hát a csoda az abban áll, hogy képes volt erre is, tehát ettől is megszabadított meg. And I was no longer obsessed with food and exercising, vomiting, restricting. Mert nem az evés, a sportolás, a korlátozás és a hányás iránti megszállottságban éltem az életemet. I had moved closer to God, and then it also made me closer to others. Közelebb kerültem Istenhez, és ezáltal közelebb kerültem másokhoz is. I always thought that people had changed when I was going through the steps and through recovery. Én azt gondoltam, ahogy így végigmentem a lépésmunkán, meg a felépülés útján voltam, hogy hogy megváltoztak mások. But it was actually me changing, because that power greater than me was restoring me to a sane way of thinking, acting, and behaving in life. De nem erről volt szó, hanem arról, hogy én voltam az, aki megváltoztam, mert hogy ez nálam hatalmasabb erő, ez helyreállította a gondolkodáson, a viselkedésen és a cselekvésen józanságát. So I know that these defects of character in my life pop up. És hát tudom azt, hogy ezek a jellemhibáim felbukkannak az életemben. When I start getting back into actress mode. Illetve akkor bukkannak fel a jellemhibáim az életemben, amikor hát a rendezői szerepre vágyó színész nő leszek újra. I start becoming demanding and angry, and sometimes I'm even nice and sweet to people, but it's not a good thing. Amikor követelőzök, meg dühösködök, és sokszor nagyon kedves és aranyos vagyok másokkal, de hát abban sincs sok köszönet. And that's when God shows me that I need to write inventory and to give these things away to Him and ask Him to help me to get over the hump. És Isten így mutatja meg nekem, vagy ilyenkor ezekkel jelez nekem, hogy ideje lehet átírnom, és átadnom ezeket a dolgokat neki, hogy segítsen átjutnom ezeken a nehézségeken. Because if I don't, I'm going to eat, I'm going to go back to exercising, and I'm going to go back to being a total bad, naughty word. De valahogy, mert hogyha nem teszem meg mindezt, akkor egy pillanat alatt visszazuhanok a kényszeres evésbe, a kényszeres testmozgásba, és hát finoman szólva egy csődtömeg leszek újra. Yeah, not a nice person. Not a nice person. Hát én olyankor nem vagyok jó fej. Yeah. So you might be thinking, are these the reasons why I ate? Lehet, hogy pont azon gondolkozol, hogy de most tényleg ezek miatt zabálok, vagy ettem. I truly believe that yes, I ate because I was irritated, angry, and disturbed, and I had no way of dealing with it. Én őszintén meg vagyok arról győződve, hogy tényleg ez volt az oka annak, hogy faltam, mert annyira ingerült és feszült voltam, és ezt nem tudtam semmilyen más módon levezetni. So by using the steps and running it through this inventory process and giving it away to a power greater than myself, I can be restored to sanity every time. De azt tapasztalom, hogy valahányszor végigmegyek ezen a folyamaton, hogy használom a lépéseket, elvégzem a leltárírást, és aztán átadom, amit találtam a felsőbb erőmnek, minden alkalommal megkapom a józanságot. The relief I feel from doing the steps is 10 times better than the relief of eating. And I know that sounds crazy today, but it's so true. Őrültségnek hangozhat, de nagyon igaz, hogy a lépésmunkából adódó megkönnyebbülésem az 10-szer akkora, mint a falásból adódó megkönnyebbülésem volt. And it brings me back to peace and serenity. Ez az, ami meghozza bennem a békét. One of my sponsees calls it
writing paperwork, doing homework. Az egyik szponzoráltam csak úgy szokta ezt emlegetni, hogy na, hát megcsináljuk a házi feladatot. And again, remember, it's the strings that are holding me down and making me uneasy that can be removed, but only when I do this work can I get closer to God and closer to peace and serenity. És ugye megint emlékezzünk csak arra, hogy itt vannak ezek a békjók, ezek a zsinórok, amik bátként mozgatnak, rángatnak bennünket, és csak hogyha átadom mindezeket, akkor tudom megkapni a békét és a nyugalmat. Dory, how much more time do I have? Annyi idő van még, Dori? Jen, you have about another 30-35 minutes. Oh my, we get lots of time. This is really good. Még egy csomó idő van, nagyon jó, még 30-35 percem van. My suggestion when you're working the steps Az a javaslatom a lépésmunkával kapcsolatban, is that you really get into the 12 and 12 from Alcoholics Anonymous. azt javaslom, hogy amikor a lépéseken dolgozunk, akkor ássuk bele mélyen magunkat az A12-12 könyvébe. The 12 and 12 was written by Bill years after he recovered. Az Anonim Alkosták 12 lépés és 12 hagyomány című könyvét Bill több évvel a felépülése után írta meg. Giving more insight to the steps after he had worked and lived them for a long period of time. És összefoglalta mindazokat a tapasztalatait, meg felismeréseit, belátásait, amik a lépésmunka és a felépülésben töltött élet sok évnyi időszakából származtak. So I highly suggest reading the steps in the 12 and 12 as you're doing the steps in the big book. Azt javaslom erősen, hogy miközben a nagykönyv szerint végezzük a lépésmunkát, olvassuk mellé az A12 évből a lépések leírását. There's so much good stuff in these pages of the 12 and 12. Nagyon sok kincset rejteget ez a könyv. I love how on page 64 in the 12 and 12, it's in the second paragraph. A második bekezdésben, az a Magyarban 65. oldalon lesz, a harmadik bekezdés szerintem. He says, having been granted a perfect release from alcoholism, why shouldn't then we be able to achieve by the same means a perfect release from every other difficulty or defect? Az áll a harmadik bekezdésben, a 65. oldalon, hogy ha már az alkohol megszállottságától való teljes szabadulás megadatott nekünk, miért ne lennénk képesek ugyanezen az úton elérni a teljes szabadulást minden más nehézségtől vagy hibától? That was an awesome thing for me to read. Nekem nagyon sok reményt adott ez a mondat. To be released, to be free, to not struggle. Hogy megszabadulok, hogy szabaddá válok mindezektől, hogy nem kell már tovább küzdenem velük. From food, but then also from people and all of the stuff that's going on around me. Hogy megszabadulok, de nem csak az ételtől, hanem másoktól is, meg mindattól, ami körülöttem zajlik és nyomasztott. One of the biggest things I had to give up was controlling my children. Az egyik legnehezebb dolog, amit fel kellett adnom, az a gyerekeim kontrollálása, irányítása volt. As you saw, I have two kids, a boy and a girl. Ahogy láttátok a fotókon, 2 gyerekem van, egy fiam és egy lányom. And my son, when he was 16, És a fiam, amikor 16 éves volt, started doing and using drugs. Elkezdett kábítószert fogyasztani.
I'll never forget that moment and how it crushed me and scared me. Sosem fogom elfelejteni azt a pillanatot, amikor ez kiderült, hogy mennyire ijesztő volt a számomra, és mennyire összetörtem. And as a mom, you want to come in and fix them and help them and guide them and direct them. És hát anyaként ugye hajlamosak vagyunk így berohanni a helyzetbe, és megszerelni, megmenteni a gyerekünket, meg segíteni neki, meg szóval mindent megtenni. But I remember doing this work and taking this inventory and these defects of wanting to control and manipulate and guide. Emlékszem, hogy akkor is ezt a munkát végeztem el, ugye elővettem a leltárírást, és fogtam a jellemhibáimat, ami a túlkontrollálás, azt, hogy mindent én akarok elrendezni, meg szabályozni. And instead, I took it to God and prayed and asked for his help and his guidance. És ahelyett, hogy ezt tettem volna, elvittem azt az egész ügyet Isten elé, és azért imádkoztam, hogy a segítségét kérjem, hogy adjon iránymutatást, hogy hogyan is kezeljem a helyzetet. Because again, my natural instincts as a mama bear is to protect and to help and to save my kid. Mert hát a természetes ösztönöm vagy reflexem anyatigrisként az, hogy megvédjem a gyerekemet, meg óvjam őt, és segítsek neki. I'll never forget the day that I came home and laid down and meditated and was asking God for guidance and direction in this situation. Szóval felejtem el azt a napot, amikor hazaérkezve lefeküdtem, és meditálni kezdtem, és arra kértem Istent, hogy adjon nekem iránymutatást, hogy hogyan kezeljem a helyzetet. It was a beautiful time in my journey with getting closer to God. És ez egy nagyon különleges pontja volt annak az utazásnak a számomra, amelyben közel tudtam kerülni a felső erőmhöz. As I closed my eyes and prayed that 7-step prayer and asked God to remove all of the things that were blocking me from helping my son, ott feküdtem, beuntam a szememet, és elmondtam a 7. lépés imáját, és arra kértem Istent, hogy szabadítson meg mindazoktól a jellemhibáktól, amelyek elválasztanak engem a fiamtól. I began to see that the hands of God were holding me. Akkor kibontakozott előttem egy olyan kép, amiben Isten keze megtartott engem. I was traveling down a stream in a boat. The boat was God's hands. Isten kezéből egy kis csónakot formált, amiben én egy patakban utaztam. And he placed my children in the boat with me in safety with him. És én ott voltam ebben a biztonságos kis csónakban, és Isten oda tette ebben a képben a gyerekeimet is mellém. Tears ran down my face as my eyes were closed in meditation. Ott feküdtem csukott szemmel, meditáltam, és elkezdett pocsogni a könnyem. And that's when I knew that God was in control and that he was releasing me from worry and that I knew that he was going to take care of any situation with my children. És akkor ez volt az a pont, amikor biztosra vettem azt, hogy itt van Isten, és megszabadít engem a szorongástól és az aggodalomtól, és hát ebbe a biztonságos közegbe tesz engem, ahol ő gondoskodik rólam is, és a gyerekeimről is. Now I still had work to do as a parent. Ettől még szülőként volt melóm. So I got on my knees and started writing the things in which God was telling me as to how to not punish my child, but to help guide him in the process of getting better. És akkor térdre ereszkedtem, és elkezdtem összeírni mindazokat az iránymutatásokat, amiket Istentől kaptam arra vonatkozóan, hogy hogyan ne megbüntessem a gyerekemet, hanem próbáljam őt végigvezetni ezen a folyamaton.
So I basically released myself from guiding the situation and gave it over to God as a result of steps 6 and 7. Mi is történt? A 6. és a 7. lépés abban segített nekem, hogy kilépjek a rendezői pozícióból, hogy ne én akarjam menedzselni ezt a helyzetet, hanem odaadjam ezt. And when I did that, the results were beautiful. It took a lot of time, but my son stopped doing the drugs and went into a way of living life that was even more beautiful than I could have expected. Ez egy folyamat volt, időbe tellett, de az történt, hogy a fiam felhagyott a kábítószerezéssel, és egy olyan életet él, ami még annál is jobb, amit én valaha el tudtam volna képzelni. He's now 21, and he's graduating from a university in Syracuse, New York, here in the United States. And he already has a job lined up in California for after college. I'm so proud of him. 21 éves most, és éppen most készül diplomázni egy New York állambeli egyetemen, és már Kaliforniában várja őt egy tuti állás. Nagyon büszke vagyok rá. I'm gonna start crying, but that's God. Most sírni fogok, de hát ilyen az Isten. Yeah. God is doing for me what I couldn't do for myself when I worked and practiced the steps. Isten megteszi értem, amit én nem tudtam megtenni magamért, amikor megkezdtem a lépéseket, és gyakorlom is őket. The interesting thing was that before I came into program, az volt az érdekes, hogy mielőtt bejöttem volna a programba, I didn't want to live. I wanted to let my kids go stay with their dad, and I wanted to disappear because I couldn't live life anymore, and I couldn't bear to kill myself. Akkor én nem akartam élni, azt akartam, hogy a férjem vigye el magából a 2 gyerekemet, és én meg hadd tűnjek el, de megölni se tudtam magam, de élni se tudtam. And now I look back on that and think I would have missed out on all of this beautiful life that I'm seeing around me. És akkor így visszatekintek, és az jut eszembe, hogy úristen, hát, hogy lemaradtam volna elő a sok gyönyörűségről, amit az élet azóta hozott nekem. And that's when I know God has a purpose for my life. And so that's why I so enjoy working with others and sharing the miracle. És hát innen tudom, hogy Isten valami fajta értelmet vagy célt szán nekem, és nagyon élvezem azt is, hogy másokkal dolgozhatok, és megoszthatom mindezeket a kincseket és csodákat. So he can take a mess like me, and he can mold it into miracles. De valahogy Isten képes arra, hogy egy ilyen romhalmazt, amilyen én voltam, azt is fölkaroljon, és átalakítsa egy ilyen, hát egy csodálatos lényé. And he's done it so many times. And he does it as fast as I am willing to surrender and give it over to him. És ez nagyon sokszor megtette értem, és azt is látom, hogy hát akkor tudja megtenni, amikor én hajlandó vagyok eléjárulni, és megadni magam, átadni a dolgokat. Sometimes the tighter I hold on to something, the harder it hurts me until I'm ready to let go. Gyakran azt tapasztalom, hogy minél jobban csimpaszkodok valamiben, minél nehezebben engedek el valamit, annál több szenvedést okoz, mielőtt át tudom adni. And that takes me to the story of 6 and 7 with my daughter. És akkor ezzel viszont így át is kötnék egy olyan történet, amit megosztanék veletek, a lányomról szól, és a 6.-7. lépésről is. She is 16 years old and beautiful, and the boys all like her. 16 éves, egy gyönyörű virágszál, és a fiúk elolvadnak tőle.
This summer, 4 weeks before she turned 16, she made some terrible choices and started sneaking out of the house at night. Tehát nyáron, 4 héttel azelőtt, hogy betöltötte volna a 16. évét, hát elkezdett rossz irányba haladni, és elkezdett kirúgni a házból. And then I caught her one night. Egy éjszaka rajta kaptam. And I was crazy, yelling, screaming, insane. Teljesen elgurult a gyógyszerem, kiabáltam, csapkodtam, meg voltam örülve. And I made a laundry list of the punishments and the things she was going to do and the things she was not going to do. And I started directing and managing her life. És akkor teljesen betörögtem, és nagyon hosszú listát írtam, hogy milyen büntetést kap, mit kell csinálnia, mitől tiltom el, és elkezdtem nagy erőkkel menedzselni és rendezni a helyzetet. And it made life more miserable for me. And it wasn't until I got really, really miserable from trying to manage her that God put the light bulb into my head to work these steps and to let it go and give it over to him. És hát azon kívül, hogy az én életemet megkeserítette ez a menedzselés, más nem történt, és hogy igazán nagyon kellett szenvednem már ettől az egész helyzettől, mire eszembe bírt jutni, fölbírta kapcsolni Isten a fejemben a villanyt, hogy hát mi lenne, ha leltátírnék, és elérném ezeket a dolgokat. And when I did, the miraculous happened. I stopped managing her life, and she has been doing really well since July and involved in a group of girls in a Bible study and some other things that are really growing her. And it's not me that's changing her, it's God. És akkor, amikor hajlandó voltam átadni végre, akkor megint megtörtént a csoda. Július óta jól van, bibliaolvasó csoportba jár, egy csoport lánya, jó irányba halad az élete, növekszik, fejlődik, na és hát ez biztos, hogy nem én intéztem, hanem Isten. The last example I want to give, because I think examples and my experience, strength, and hope is the best. És akkor hoznék még egy utolsó példát, mert én azt tapasztalom, hogy a konkrét példák, meg a tapasztalatom erőm, reményem a legérzékletesebb. Is a experience I've had at work of wanting to control, wanting to be in charge and look good. Ez egy munkahelyi tapasztalatom, ahol ugyanez volt a helyzet, hogy én akartam irányítani a dolgokat, eldönteni, hogy mi legyen, és jó fényben, jó színben is akartam feltűnni. I think I need to be recognized. I think I need to make more money. I think I need to be the best at what I do. Szükségem van arra, hogy elismerjenek engem, hogy a legjobb legyek abban, amit csinálok, és hogy még több pénzt keressünk. And when I do that, all sorts of defects come up. Amikor belebonyolódok ebbe a működésmódba, akkor mindenféle jellemhibáim a felszínre törnek. I become jealous and judgmental of people in my office. Tele leszek féltékenységgel és ítélkezéssel a kollégáim iránt. I become impatient with others and greedy. Türelmetlen és mohóvá válok másokkal szemben. I find myself becoming more controlling, argumentative, and attacking, and self-righteous, and self-centered. Azt látom, hogy irritáltá válok, kötekedek, úgy gondolom, hogy nekem van igazam, és öntálté válok. And then I find myself becoming very vindictive and just awful, an awful human being. És akár megjelenik bennem még a bosszúvágy is, és hát tényleg egy ilyen szörnyű ember lesz belőlem. My boss and others pointed this out at work in me, even though I'm recovered. I still am human.
És hát a főnököm, meg a munkatársaim fölhívták erre a figyelmemet. Jó lehet, felépültem, attól még emberből vagyok. I did a lot of written work, steps 1 through 7, around my work situation. Nagyon sokat írtam erről, dolgoztam az elsőtől a 7. lépésig ezzel a munkahelyi helyzettel. And all those defects that I stated just a few minutes ago began to disappear. És hát azt tapasztaltam, hogy az előbb felsorolt jellemhibáim egytől egyig elkezdtek eltűnni. It's because I began to be less self-centered and more other-centered. Mert hogy rájöttem azzal, hogy folyton magammal legyek elfoglalva, és elkezdtem másokra figyelni. And I took with me every day the desire to work for God. És hát minden napom arról szólt, hogy Isten tervét keressen és próbáljam megvalósítani. And to serve God and all his kids every time I went to work. És valahányszor bementem dolgozni, azzal a szándékkal mentem, hogy Istent szolgáljam, meg az ő gyermekeit. Not worrying about my paycheck, not worrying about if I was doing a good job or if people liked me or the work I was doing. Ahelyett, hogy azon aggódtam volna, hogy mennyi fizetést kapok, meg elég jó munkát végzek el, meg hogy kedvelnek a többiek. And my boss began to see a change in me. És hát ez a változás, ez a főnökömnek is feltűnt. I got a significant raise last year. És tavaly jelentős fizetésemelést kaptam. Much more than I could have ever imagined or even asked for. Sokkal többet, mint amit elmertem volna képzelni, vagy amit kérni mertem volna. And I've been doing the most amazing work at my job because I love what I'm doing and I love serving others. És egy csodálatos a munkám, nagyon élvezem, mert szeretek másokat szolgálni. És szeretem azt, amit dolgozom. So today I come to work supporting others, cooperating with others. And the St. Francis prayer has been a big part of that process. Ma már úgy járok be dolgozni, hogy azt keresem, hogy hogyan tudom támogatni a többieket, és hogyan tudok együttműködni másokkal, és ennek a folyamatnak a gerincét többek között Szent Ferenc imája is alkotta. Because even though we're not on step 11, I'm going to go there. Bár nem a 11. lépés a témány, de azért ide is elkanyarodok. In step 11, the prayer on page 87 in the big book that he's speaking about is the St. Francis prayer. A 11. lépés leírásában a Nagykönyv, amikor említ egy imát, ez a Szent Ferenc imája. And you can find it in the AA 12 and 12. És az a 12-12-ben is megtalálható. It tells me to be a channel of peace. Ez az ima arra tanít, hogy a béke hírnöke legyek, to bring love, hogy szeretetet hozzak, a spirit of forgiveness, a megbocsátás szellemiségét kövessem, harmony, hogy harmóniát teremtsek, truth, hogy az igazságot kövessen, hope, hogy reménységet hozzak, joy, hogy örömet is, and comfort, és végaszt nyújtsak. and to be a light to those around me. És hogy irányfényként szolgáljak a körülöttem lévők számára. It also reminds me to be understanding rather than to be understood. És hát azt is kéri tőlem, hogy inkább megértést adjak, mint megértést várjak el másoktól. To love others rather than to be loved. Hogy ahelyett, hogy a szeretetet követelném, én szeressek másokat. And to die to myself and my motives and what I want.
És hogy valahogy föladjam azt, hogy én mit akarok, és mi az én szándékom. And because of this, I gain awareness. És ettől, ha mindezt megteszem, akkor ott lesz bennem, megsvetik bennem a tudatosság. Awareness is huge for me because it allows me to see these flaws and defects as they come up in my life a lot faster today. És hát nekem azért kulcsfontosságú a tudatosság, mert már akkor segít megpillantanom ezeket a jellemhibákat, amikor éppen fölbugyognak az életemben. And when I see them, I know that I need to give them up and give them away and be willing to let God remove them. És amikor észreveszem, hogy itt vannak, vagy följönnek, akkor tudom, hogy hajlandóvá kell válnom. Föladni őket, átadni őket, és engedni, hogy Isten megszabadítson tőlük. That's why my favorite prayer on top of all of the good prayers is thy will, not mine, be done. És hát ezért is van az, hogy a kedvenc imám, az összes többit is nagyon szeretem, de a kedvencem az, hogy a te akaratod legyen meg, ne az enyém. And when I put things into the hands of God, they're going to turn out better than anything I could have done. És hát amikor Isten kezébe helyezem a dolgokat, akkor biztosra vehetem, hogy nálam sokkal jobb eredményre visz őket. Let's see. About 10 more minutes, Jenn. Oh, perfect. Thank you. So I think, I think these examples, and that's just a few of them, there's hundreds. Ezek csak, tehát néhány példát soroltam föl, sokkal több van ennél. Remind me how I need to not just work the steps once. Ezek segítenek észben tartanom azt, hogy nem elegendő, hogy egyszer megteszem a lépéseket, but that I need to live in the steps on a daily basis. hanem a lényeg abban áll, hogy nap mint nap a lépésekben éljek. That means working the steps and sponsoring others in the steps. Ez azt jelenti, hogy dolgozom nap mint nap a lépéseken, és másokat is szponzorálok, végig kísérve őket a lépéseken. Being on meetings that teach from the step work. Vagy olyan gyűlésekre járok, amik tanítást adnak a lépésmunkáról is. But the biggest thing is that I need to then go out and live my life according to the principles that I've learned in these steps. De akkor, hogyha mégiscsak ott van elásva, hogy utána mennem kell, és a mindennapi életemben ezeket az alapelveket követve kell jelennem. The principle to step 6 is willingness. A 6. lépés alapelve az a hajlandóság. And that's where I get to make a choice. De itt választás előtt állok. Am I going to hold on to this crap, or am I going to give it away? Hogy ragaszkodok a szarságaimhoz, vagy lemondok róluk. Mm-hmm. And then the principle to step 7 is humility. A 7. lépés alapelve pedig spirituális elve az alázat. That's the lack of my self-pride. Ez az öntehetségem hiányát jelenti. So pride is me wanting to stand up on top of a mountain or be in a throne and say, I'm the queen of all I survey. A gőg az azt jelenti, hogy én akarok a legmagasabb hegycsúcson állni, én akarok a trónon ülni, és azt hirdetni, hogy én vagyok a világ ura. I'm not. I have to bring myself down and give myself over to God. Mert egyáltalán nem vagyok az, úgyhogy le kell, trónfosztanom kell magamat, és át kell adnom magam Istennek. And when I do that, then I can go out
and be loving and kind to others and serve others. És amikor ezt megteszem, akkor tudok másokkal kedves lenni és másokat szolgálni. So in the big book of Alcoholics Anonymous, A Nagykönyvben, in the spiritual experience on page 567, a spirituális élmény című függelékben, ami a 162. oldalon van, kezdődik. it tells me I'm going to have a spiritual awakening and that my personality is going to change. De ez a szöveg azt mondja, hogy egy spirituális élményben lesz részem, és hogy a személyiségem át fog alakulni. And that's what's happening in me even today. Ez a folyamat bennem a mai napig zajlik. I'm having a profound alteration in my reaction to life, and it was hardly brought about by me. Egy nagyon mély változás áll be abban, hogy hogyan viszonyulok az élet dolgaihoz, amit hát egyáltalán nem én idéztem elő. It's all a power greater than myself. Hanem egy nálam hatalmasabb erő. And with that, I'll pass. És hát akkor ezzel be is fenyítem fel. Mm-hmm. Thank you very much, Jenn. That's right, you're amazing. I will give back the words to Téma to read us the instructions for the questions and answers. Köszönöm. Köszönjük társunk bevezetőjét. A következőkben lehetőség nyílik a bevezetővel, a mai lépésekkel és a nagykönyvvel kapcsolatban kérdéseket feltenni a speakerünknek. A kérdésedet kétféleképpen teheted fel. A Zoomban alul a Reactions részben a Raise Hand gombra kattintva jelentkezhetsz, és amikor a levezető társunk szólít, akkor megfogalmazhatod magyarul, közvetlenül a speaker felé, ezzel hozzájárulva a kérdésedről készített hangfelvételhez. Vagy elküldheted írásban, privát chatben a levezetőtársnak, aki név nélkül felolvassa azt. A privát chat úgy lehetséges, hogy megnyitod a chat ablakot, és a megírt üzenet címzetjeként nem a mindenkit, everyone, hanem a levezető nevét állítod be, ez ma Téma. A levezető társunk a jelentkezések és beérkezések sorrendjében fogja szólítani és felolvasni a kérdéseket. És most pedig tiétek a szó, jöhetnek a kérdések. Sziasztok! Szidi vagyok, kényszeres túlevő. Rettentő sok kérdésem lenne, de nekem az alázat egy mumus, és az lenne a kérdésem társunkhoz, hogy vannak-e ilyen alázatot, vagy ilyen gyakorlatai, vagy ilyen kis módszerei, amivel ezt gyakorolja a mindennapjaiban, mert hogy nekem én is próbálok, nagyon nehéz alázatot gyakorolni, nagyon sok negatívumval kapcsoltam össze, így a korábbi viselkedéseim miatt, és hogy azt gondolom, hogy így tényleg ez az egónak a betörése, ez a módszer, és hogy vannak-e ilyen gyakorlatai, amivel így az alázatot gyakorolja a mindennapokban. Köszönöm szépen! Okay, so my name is Sidi, and I have a lot of questions, but let me just bring up one. Humility is very difficult for me. Do you have any kind of methods or techniques that can help me practice being humble in my everydays? Because I feel that it's very difficult for me to be humble because I had a lot of negative connotations coming from the past. And I truly believe that it has to do with the ego. Thank you. Good question. Jó kérdés. The only way I know to reduce the ego Az egyetlen módját
az ego ráspolyozásának is to work the steps around everything. Sorry, I have to turn that off. Hold on. Okay. A lépés munka jelenti. Okay. The only thing I know to reduce the ego is to work the steps in every situation that comes up. And by that, I mean every little situation, every irritation, every upset, everything. Szerintem az egyetlen módja annak, hogy valahogy zsugorítsuk az egónkat, az, hogy dolgozunk a lépéseken minden egyes kicsi és nagy helyzetben, ami fölmerül az életünkben. Legyen az egy irritáltság, legyen az bármilyen mindennapi feszültség, hogy megyek a lépésekhez. When I'm no longer thinking about myself and sitting and drowning in self-pity, then I can be more positive, more outgoing, and more helpful to others. Amikor nem csak magammal vagyok elfoglalva, és nem fulladok bele az önsajnálat tengerébe, akkor sokkal hasznosabb tudok lenni, tudok másokra figyelni, menni és segíteni. And then also looking at the gratitudes every day in my life, seeing the things around me that are positive and bright, even the littlest things. És ugye az is nagyon fontos ebben, hogy nap mint nap sorra vegyem mindazokat a dolgokat, amiért hálás lehetek az életemben, legyen akármilyen apró dologról szó. So for instance, I work at a retirement community where people are 62 to 105 years old. Például én egy olyan idős közösségben dolgozom, ahol az emberek, a tagok azok átlagosan 62 és 105 év között vannak. And every morning I would see an elderly woman in the dressing room going out to the pool, 90 pounds, frail, needing 2 hip replacements, and just really old. And she would always have a smile on her face and was positive. And she always encouraged me every single day, even though she was in a frail, dying body. And that gave me hope. And I reminded myself how grateful I was to have 2 legs to walk on, eyes to see, ears to hear out of. And my attitude began to change as my perspective on life began to change. Bocsánat, javítok, tehát nem egy ilyen közösségben dolgozom, hanem sportolni egy olyan tornateremben, vagy edzőteremben járok, ahol idősek is vannak, és amikor átöltözöm, akkor lehet, hogy ott van mellettem egy idős nénike, akinek ráncos, meg hát a kort magán viseli a teste, és úgy ott van az ő öregsége, amit ő elfogad, de biztat engem, hogy menjek és csináljam, és hogy ez például azzal szembesített, hogy mennyire hálás lehetek, hogy van 2 lábam, hogy van 2 szemem, hogy van 2 fülem, és lendületet is ad abban, hogy tegyem a dolgomat. So just using the combination of the gratitude list in the meantime and working the steps, then you'll begin to see the miracles that are happening and how you're changing. It's not going to happen overnight. There's no magic wands, no bibbidi bobbidi boo. It's just all in God's timing. De valahogy azáltal, hogy kinyitod a szemed azokra a dolgokra, amiket hálás lehetsz, és mondjuk hálálistát írsz, és benne vagy a lépés folyamatában, tehát dolgozod a lépésekkel, ezáltal meg tud jönni ez az átalakulás, de ez egy folyamat, nem egyik napra a másikra történik, tehát nincsen ilyen varázsütésben abrakadabra, hanem Isten idejében benne. Thank you. Sziasztok, Timi vagyok, kényszeres túlélő. Köszönöm szépen a gyűlést és a bevezetőt. Sokat jegyzeteltem, nagyon inspiráló volt. Mondjam tovább? Köszönöm, ha megállsz. My name is Timi. I'm very grateful for your share. I made a lot of notes. It was very inspiring.
Az a kérdésem, hogy mi a teendő akkor, ha egy picit úgy érzem, hogy ezeknek a lépéseknek a táján ilyen identitáskrízisbe kerülök. Nincs vége. My question goes, what to do if around working on these steps, I have the feeling that I'm in a bit of an identity crisis. Mert vannak olyan tulajdonságaim, amin szerintem nagyon klasszak. Például ez a szarkasztikus, ironikus humorom, vagy hogy mindenkinek olyan klassz tanácsokat tudok osztogatni, és nem értem, hogy mi lesz belőlem, hogyha ezeket fel kell adnom. Mert ezeknek ugye az extrém megnyilvánulásai azok bizony jellemhibák. So, because I have the feeling that I have certain qualities that I think are nice. For example, my irony, my sense of humor, or the good advice that I can give others. And of course, the extreme manifestation of these traits can qualify as defect. But I wonder what becomes of me if I lose these. Thank you. Thank you, Timmy. Köszönöm. I think the biggest thing is motive. A legfontosabb az a motiváció. What is my motive for wanting to keep these or hold on to these traits so tight? Or what is my motive on the way that I use these traits? Tehát ott van a kutya elásva, hogy mi is az én motivációm arra, hogy ragaszkodok ezekhez a működésmódjaimhoz, vagy vonásaimhoz, vagy hogyan használom őket, mire használom őket. God gives us all traits when we're born. He gives us traits and then we overuse them, misuse them, or don't use them at all. Isten a születésünkkor mindenféle jellemvonásokkal felruház bennünket, és akkor ott kezd el elromlani ez a folyamat, hogy mi túlhasználjuk, vagy nem használjuk őket, vagy rossz dolgokra használjuk őket. So, for instance, if I'm using my humor because I want to be seen by others and be interesting and I need attention, I'm misusing the gift that he's given me to be funny or liked. Például, hogyha a humoromat arra használom, hogy én legyek a figyelem középpontjába, hogy nagyszerűnek érezhessem magam, hogy visszajelzéseket kasszírozhassak be, akkor rossz motivációval használom ezt a jellemvonásomat, amit Isten adott nekem, ahelyett, hogy arra használnám, hogy humoros legyek, vagy könnyed legyek. Instead, I have to ask myself, can I just show up and blend in and be a part of? And if someone laughs at me or sees me as funny or humorous, then that's my God-given character trait. It's not me trying to have an agenda and be a certain way to be recognized and be loved and be needed. És akkor azt tudom megkérdezni magamtól, hogy lehet-e, hogy egyszerűen csak ott vagyok egy helyzetben, és beleolvadok. Tehát nem akarok kitűnni. Ha valaki rám nevet, vagy valaki nevet egy megszólalásomon, akkor oké, de nem arra használom, amin van, hogy szeressenek, elismerjenek, rajongjanak értem, és kitűnnek. I think more than anything, God doesn't, the big book says God removes these traits, but what he does is he kind of hits the reset button on them. And he resets the traits so that they're kind, loving, kind of working properly in my life instead of me misusing them or not using them at all. Does that make sense? I think that's what I'm trying to say.
Szóval a nagykönyvben az áll, hogy Isten elveszi ezeket a jellemhibákat, de hogy voltaképpen ez inkább talán azt jelenti, hogy reszöteli, vagyis hogy úgy alakítja át ezeket a tulajdonságainkat, hogy ne ez a rosszul használás legyen bennük, tehát hogy keresem a szavakat, hogy egy ilyen szeretetteli, elfogadó módon legyenek ott a működésemben. Azt hiszem, hogy valami ilyesmit akarok mondani. Okay. Just trust in God. He'll give you whatever you need. That's my belief. Én abban hiszek, hogy bízzál Istenbe, és meg fogja adni mindezt, amire szükséged van. Ami. Ami vagyok kényszeres túlélő. Nagyon köszi ezt a bevezetőt, a csodálatos példákat, meg ezt a nagyon kimerítő 6.-7. lépést. Bennem az merült fel, hogy amikor felépült kényszeres túlélőként a jellemhibáim, azok így naponta felbukkannak, akkor honnan tudhatom biztosra, hogy megtettem a 6.-7. lépést, vagy tudhatom egyáltalán biztosra, hogy megtettem, és hogy helyesen tettem meg ezt a 2 lépést. Köszi. So my name is Ami. Thank you very much for the lovely examples and the very detailed description of steps 6 and 7. I appreciate them. And my question goes, as a recovered compulsive overeaters, I'm facing my defects daily. And if that's the case, how do I know that I really did steps 6 and 7 and I did them properly? I think you just begin to feel different over time. It's not that you did anything perfect or right. And again, it doesn't happen now. Like you don't pray and stop praying and it's like, it's been removed. Oh, I'm a changed and better person now. It's just that you begin to see over time that you get to show up differently in life and life situations. At least that's been my experience. De az én tapasztalatom valami olyasmi, hogy úgy idővel megváltozik az, ahogy jelen vagy az életedben. Tehát nem az történik, hogy varázsütésre imádkozol, és akkor elmondod az ima utolsó szavát, és akkor megváltoztál, és hát milyen csodálatos jó emberé váltál. Én azt tapasztaltam, hogy valahogy idővel az változik meg, ahogy én rálátok ezekre a dolgokra, meg ahogy jelen vagyok. Mm-hmm. Keep working the steps, keep turning it over to God, and one day you'll, like the gossip story, you'll just go, I don't want to entertain in the gossip. I don't want to be a gossiper. And I don't even want to listen to it anymore because listening is participating also. Szóval, hogy dolgozzál a lépéseken, csináld nap, mint nap, és olyan lesz szerintem, mint ahogy nekem a pledge ügye volt, hogy egy nap egyszer csak észreveszem, hogy hoppá, ez elmúlt, hogy már nem akarok részt venni, meg már hallgatni se akarom, mert hogyha csak meghallgatom, az is olyan, mint hogyha részt vennék. Mm. Réka, hallgatjuk a kérdésedet. Köszönöm, Jenn, nagyon megható volt az, amit a fiadról és a lányodról mondtál. És azt szeretném megkérdezni, hogy te pontosan tudtad az elejétől, hogy amikortól a programban vagy, szinte a családod is benne van a programban? Vagy hogy úgy gondolod, hogy ők is veled együtt csinálják a lépéseket? Valahogy ez tűnt ki a történetekből, és erre szeretnék, tehát a közvetlen környezeted is csinálja veled a programot. Ez a kérdésem. Köszönöm. So thank you, Jenn, for your lovely examples about your son and daughter. They were really moving. And my question goes, does your family also participate in this network or in the program with you? Because your stories sort of suggest that they are there with you. So can you say a few words about that? Well, that's a great question. I'm the only addict in my family. I'm the only one working the 12 steps. But my son went to Al-Anon for a while.
And my kids have been immersed since, gosh, okay, so I've been in program. My daughter's 16. She was little when I started. And they've just lived life this way. But I think when you live with an attitude of gratitude and you live a certain way, hopefully it just trickles down on everyone. And I'll let you translate that and then I'll say something else. Thank you. Szóval, hogy nagyon-nagyon jó a kérdés, és hogy hát az van, hogy én vagyok az egyetlen függő a családomban, de a fiam egy ponton elment az Alanomba, és most, ahogy így utána számolok, hogy mióta is vagyok a programban, ugye a lányom most 16 éves, tehát ő azért pici volt, amikor én bejöttem a programba, és hogy valahogy az életüknek egy tetemes részét úgy élték, hogy én ebben élek. És azt is tapasztalom, hogy ha ott van a szemléletemben a hála, akkor ez valahogy így lecsorog, és rájuk is hat. Now I have to think of what I was going to say. You were talking about the attitude of gratitude. Thank you. So, in my home, at the top of the stairs when you come in, we have a huge dry erase board. And it says gratitude in the middle. And then as people come in, they can write things that they're grateful for. And we're filling it up as the year goes by. That started when my daughter had the sneaking out incident. And then I'll remember what I'm going to say next. Okay. Szóval, hogy elfejtettem, hogy hogyan ment tovább a gondolatmenet, de az van, hogy a házamban, a lépcsőfordulóban van egy ilyen nagy tábla, ilyen krétatábla kitéve, és annak a közepére föl van írva nagybetűkkel, hogy hála, és hogy az évek során mindenki jöttébe-mentébe oda írogatott dolgokat a hálájáról. Ez akkor indult, amikor a lányom kiszögdösött a házból. So using some of the tools from the program, and especially the one like the gratitude list or things like that, are happening in my home. And then they're also happening at work. And I use recovery and phrases and things that I've learned here in my work environment also. De az van, hogy vannak a programnak olyan eszközei, amik úgy beívódtak, vagy bekerültek a családi mindennapjainkba, vagy működésünkbe, és ugyanez van a munkámban is, hogy a munkakörnyezetemben is vannak a felépülésnek olyan szlogenjei, vagy mondatai, amiket ott is alkalmazok. 5 years ago at work, we celebrate Thanksgiving here in America. We give gratitude and thanks, the Pilgrims, the Indians, and we eat a lot of food and pie. Anyways, it's a holiday. And so I started a gratitude luncheon at work. And I said, invite one person that you're grateful for that you partnered with during the year. And we all make a homemade meal and sit down at a table. And we all tell them face to face what we're thankful for around a huge group of 20 people. And so just those little things, again, are making an impact on the people in my community, the people at my work, my coworkers, and then on myself too. Szóval, hogy biztos tudjátok, hogy Amerikában ünnepeljük a hálaadást, amikor az indiánoknak, őslakosoknak hálát adunk, meg terezabáljuk magunkat, meg pulykát eszünk. És hogy ennek mentén a munkámban kialakult, vagy bevezettem egy ilyen hálaadási vagy ebédet, aminek az a lényege, hogy az elmúlt 1 évre visszatekintve mindenkit arra kértem, hogy keressen valakit, akinek valamiért hálás, és azt hívja el. És akkor mindannyian készítünk jó kis házi kajákat, azt összehordjuk le, ülünk egy nagy asztal köré, ott vagyunk 20-an, és aztán az evés közben egy ponton szemtől vagy tehát, hogy közvetlenül az illetőnek elmondjuk azt, hogy miért vagyunk neki hálásak. Tehát ilyen módon ez így becsorgott a közösségeimbe, a munkatársaim közé, és összességében visszahat önmagamra is.
Thank you, Jenn. Thank And you. Pini, ez a vége? Van még egy kérdés, ami a chatben érkezett. Okay, there is one last question. Honnan tudom, hogy valami nem túlzott önostorozás, mert én erre is hajlamos vagyok, amikor a jellemhibáimat vizsgálom. How do I know if something is not overtly self-criticizing or beating myself up? Because in terms of my character defects, I'm also prone to that, doing that. Oh, sure. Me too. Yeah. Én is nem vagyok. I think just asking God, you know, it's gonna, if it continues to pop up for you and it's going over and over, around and around in your head, it's too much. So giving it over to God and letting God show you how much or to use or not use, you know what I mean? It's just, yeah, if it keeps popping up, it's obviously an indicator. And that's the awareness piece that I was talking about. Szerintem érdemes megkérdezned erről Istent, vagy a felsőbb erőt. Én azt tapasztalom, hogyha újra meg újra fölbukkan, csikusba, kockázba, pepitába, akkor valahogy valamilyen ügyem van vele, tehát akkor érdemes Isten elé vinni. Én nekem ezt szokott segíteni. Még egy kérdésünk van itt a chatben. Another last question. Sok szponzorától hallom, hogy kisgyerekei mellett nem tudja a programot csinálni, nincs ideje gyűlésre járni, lépés munkázni. Te ezt hogyan oldottad meg? The question goes, I hear from many sponsors that they have little kids and they don't have enough time to go to meetings, to work on the steps. And how did you manage in that area? I didn't have any other choice. The food was killing me at that point, and I was a wrecking ball in my house. I was a mommy monster, is what I say all the time. And so I was just convinced that if I didn't change and something didn't change in my life, that, like I said, I just wanted to disappear from life. I didn't want to exist anymore. I couldn't kill myself physically, but I just wanted to move to a deserted island or anywhere and just leave because I couldn't function in life properly. So I had no other choice but to do it. I took my daughter. She had an overnight bag, kind of like she called it her meeting bag. She went and sat on the couch in the other room at the church when we did meetings. I made it work, and I still do today. You know, I mean, my phone is blowing up right now. My daughter's hurt. She needs help. I said, I'll call you in 15 minutes. Like, we just do what we need to do because I can't be a good person and a good parent and a good partner and a good co-worker if I'm not a clear vessel and I'm not doing, you know, if I'm all mucked up, I can't be good to other people. So, yeah. De nem volt más választásom, mert hogy egy romalmaz volt az életem, pusztulásban voltam, és hát szörnyeteg is voltam anyaként is, tehát muszáj volt valamit csinálnom, vagy kezdenem magammal, és hogy egyszerűen működtetnem kellett, meg kellett oldanom. Az jut eszembe, hogy a lányomnak volt egy ilyen kis pakja, amit a gyűlős paknak neveztünk, mert hogy amikor mentünk a gyűlésre, vittem magammal, és akkor a másik helyiségbe ott abból előszövegetve a dolgokat, és játszottam, még én gyűlésre mentem. Tehát, hogy valahogy megoldottam, és most is a mai napig ez a helyzet, most éppen záporoznak az üzenetek a telefonomra, mert ugye a lányommal valami baj van, valami nehézségben van, segítenem kéne, de az van, hogy válaszoltam neki, hogy 15 perc múlva itt vagyok, mert hogy nem tudok jó szülő lenni, jó munkavállaló lenni, jó partner, jó társ lenni, hogyha nincsenek rendben a dolgaim. Tehát tisztán kell tartanom magam ahhoz, hogy csatorna tudjak venni. Thank you, chat.